Na, üdvözlet gyerekek! Tegnap lett volna egy ilyen jó 20 perces pofázásom, így a társadalomról, meg így a Magyarországba terjengő konzervativizmusról, de nem lett belőle semmi, mivel nem tudtam érthetően elmagyarázni. Nagyon kerestem a fogalmakat, hogy mit mondjak, hogy mondjak, aztán nem lett jó, töröltem az egészet. Azt majd, ha lesz újra kedvem a témához, akkor lehet, hogy egyszer már normálisabban elmagyarázom. De én nem értek ez a társadalmi dologhoz, úgyhogy nem erőlködök vele. Viszont amihez értek, arról most fogok kis előadást tartani. Csak előtte egy témába vágó gondolatmenettel kezdenék. Az egyik videós, nem mondom, hogy minden videóját nézem, meg láttam az összeset, hát tényleg így csak pár videójába belenézegetek. Olyan elméleteket szokott így ismertetni, hogy szerinte az időutazás csak előrefele lehetne lehetséges. És azon így elgondolkoztam, hogy de mi van akkor, hogyha az időzónákba visszafelé haladunk. Van ez a közhely, hogy az időt az ember hozta létre, az ember osztotta föl a Földet időzónákra, szóval az ember a saját szabályait át tudná hágni, nem? De is mutatnám az én elméletemet, hogy ugye van a Föld, ilyen stilizált keresztmetszeti rajzot próbál mutatni. Na, befókuszálta itt a Föld, és ugye, hogy nem így egyenesen vannak az időzónák, hanem így ilyen görbén, így a Föld geoid alakjához igazodva. Ilyen puncit rajzoltam a Föld közepébe. És itt középen itt van a Greenwich, és akkor nem előre fele mész mindig, mit tudom én, óránként egy időzónát. Rendesen befókuszál, mert ez a bunkó telefonos se lenne rossz, hanem visszafele mindig, hogyha benne vagy egy adott időzónában, mindig egy órával, egy óra alatt egy másik időzónába eljutnál mondjuk. Akkor az nem lehetne visszafelé menni az időbe? Lehet, hogy jó nagy hülyeséget mondok, mert lehet, hogy nem lehetne megtenni azt a távot egy óra alatt. De mondjuk, hogyha egy óra alatt mész vissza, akkor lehet, hogy ugyanabba az időbe lennél ott, nem? Én hülye voltam a földrajzhoz mindig. Akkor a másik ilyen téma, ha már itt a földrajznál, meg az ilyen időzónáknál tartunk, meg az időutazásnál, legyen az, hogy miképpen lettem trekker, meg miért, meg mikor, meg hogyan. Még 10. elején kezdtem el trekket nézni, akkor még ugye eleje fele nem voltam annyira nagyon ráfüggve, csak megnéztem egy részt, így a tévé ment, miközben gépeztem, háttérzajnak, és egyre többször volt az, hogy többet figyeltem a tévét, mint a gépet, és egyre többször volt az, hogy már vártam, hogy elkezdődjön. De akkor sem voltam még annyira ráfüggve. Én a kulcsom beleakad itten a dózmimba, röhely. Szóval akkor sem voltam annyira ráfüggve, mert akkor még
tizedik elején még volt egy kialakulóban lévő gondolatmenet, ami lelkileg, meg szellemileg próbált engem vezetni. De már többször említettem. Lángol itten a cím. Fölgyulladó korszőrpirítás. Szóval volt egy eszme, amihez próbáltam tartani magam, és hogy felhagytam vele, ugye mert az eszme követői Magyarországon többnyire eléggé ostobák, és nem akartam, hogy egy kalap alá vegyenek velük. Kiábrándultam ebből az egészből, és ugye már akkor is ilyen idealistább voltam, de még nem tudtam, hogy van ilyen szó, meg hogy mi ez. Mert 15-6 évesen nem ezzel fogok foglalkozni, ugye? És éreztem, hogy üres maradt az életem, hogy most mibe higgyek, ugye? Megszűnt ez az eszmei dolog, keresni kellett egy másik ilyen világmegváltó gondolatot. És akkor, hogy kezdtem így a trackre ráfüggni, hogy miért. Ugye ott voltam kitaszítottként, és elkezdtem azon gondolkodni, hogy ez milyen jó ideológia, hogy ott a jövőben, ott a mindenkinek van helye a társadalomba. Az emberek nem csak egymással, hanem idegen fajokkal is tudnak értelmesen kommunikálni, tisztelik egymás szokásait, hagyományait, minél diplomatikusabban próbálnak viselkedni velük, és megtetszett ez a kicsit békésebb világmegváltás, és akkor egy kicsit ilyen liberálisabb korszak köszöntött be az életembe, ilyen befogadóbb politika. És amikor trekker lettem, ugye, akkor végre azt éreztem, hogy nem egy utolsó szemét vagyok, aki mindenhonnan ki van dobva, az összes sorbunk körözbe hosszába, hogy az Akelától idézzek, hanem azt éreztem, hogy a trekknek ez a szellemiség, ez befogadott engem. Mert előtte én is befogadtam a trekk szellemiségét. Sokan inkább így a tudományos részét szeretik ezeknek a sorozatoknak. Én inkább ezt a filozófiai, erkölcsi részét. Mert, mint mondtam, kicsit idealista vagyok. Most is ugyanúgy trekkernek tartom magam, ugyan kicsit elmentem más irányba, egy agresszívabb irányba, kicsit visszanyúltam a régebbi önmagamhoz, mert már beláttam azt, hogy ugye, hogyha a track azon alapul, hogy mindenkit elfogadnak, akkor miért ne fogadhatnák el hogy fogalmazzam meg szépen, ezt a kicsit morcosabb, gonoszabb személyiségtípust, nem? Ez ugyanaz, mint az NS-punk szubkultúra. NS-ek azért szidják őket, mert punkok, a punkok meg azért, mert NS-ek. De hát a punkság az pont arról szól, hogy mindenki azt gondolja, amit akar gondolni, és hogyha NS-ként akar gondolkodni az egyén,
akkor megteheti, mert szabadság van, szabadon gondol, ahogy akar, vagy gondolkodik. Véleményszabadság, ne csak a liberalizmusnak legyen véleményszabadság, hanem a nemzeti szocializmusnak is, nem? Ugyanez van így a Trek szemszögből is szerintem. Attól még, hogy én kicsit elmentem ilyen törimetálos irányba, még nem jelenti azt, hogy így a Trek ideológiájának teljesen ellent mondanék. Nem igazán voltak körülöttem trekkerek, mert nem vagyok nagy mászkálós társasági ember, de éreztem ennek az egésznek így a szellemiségét. Ezt a csikket itt elnyomom, ablakpárkányot, elnyomó hatalom leszek, meghúzom a macifröccsöm, és akkor belemegyek ebbe a tegnapi témába. Hát, ha most már el tudom mondani rendesen, hogy ugye van a metal, ugye ez az egész nagy komplett zenei meg ideológiai dolog, hogy miből ered a metal kifejezés. A fémből. Milyen a fém? Kemény, rideg, ellenálló. Ezzel szemben a magyarországi metal zenébe azt vettem észre, hogy egyrészt szövegileg eléggé puhányak. Megy ez a közhelykoptatás, próbálnak okosabbak lenni a többi embernél, és ilyen kis pálnótába illő, ilyen hú de nagy gondolkodó szövegeket próbálnak alkotni, meg esetleg ilyen líraibbakat, vagy ez a nagyon keresztény erkölcs dolog, ez a nagyon keresztény, így az Isten, úgy az Isten, és természetesen nem az a fajta így az Isten, úgy az Isten, ahogy az emberek elvárnák a metáltól. Ugye, mint a rózsaszín pitbulltól az Isten babrája meg, hanem ez a nagyon vallásos jellegű szövegvilág. És ugye, hogy vannak ezek az előítéletek, meg sztereotípiák így a metállal kapcsolatban, hogy a metál az egy ilyen nagyon sátánista, vér, halál, ördög típusú dolog. Magyarországon hol hallasz ilyen szöveget? Sehol. Mindenki el van foglalva az ilyen magányos angyalokkal, meg az Istennel. Mert ugye a 80-as években elkezdték a nyugatot utánozni, jött a rendszerváltás, és azóta nem haladt semmit a metal szövegileg. Külföldön vegyük például a thrash metal műfajt. A thrash metal zenekaroknak a logói olyanok, hogy így mintha ilyen savas dolog szétfröccsent volna a adott platformon, ahol ki van rakva, itt én albumborítón, azon a izén, amit kiraknak maguk mögé színpadra, ugye. Meg a szövegekbe is gyakoriak az ilyen nukleáris háborúk, szörnyek, mutánsok, zombik, vér, halál, pokol. Sőt, még az Ilza She Wolf of the SS című Nazisploitation remekműről is 2 külföldi banda is megemlékezett. Meg ugye van az At War, akik ilyen háborús dolgokkal foglalkoznak. Szeressem.
meg a Nucleator, ott volt például a Treblinka című nótájuk. És külföldön ez teljesen természetes, mert a thrash metal szövegi jellemzőibe simán beleillenek az ilyen dolgok. Nyugodtan el lehet menni kicsit ilyen skifisebb irányba, ilyen nukleáris dolgokkal is akár. És Magyarországon magyar szövegekkel ilyen sajnos nincs. Oké, régebben volt, hogy az Akela így a farkas törvényekre ment rá így szövegileg, meg próbáltak így keménykedni, sikerült is nekik. Azt szerettem, mert sok régebbi daluk máig nagy kedvencem. Meg volt egy másik zenekar, akik régebben ilyen izéket írtak. Hú, de gyorsan akartam idézni tőlük, hogy patkányok futnak az ágyon, életed múló álom. Nincs baj, csak ég a ház, szép ez a haláltánc. De az újabb anyagaikba már betört ez a keresztény nemzeti vonal. Meg ugye ott a Keresztes Vitéz című számuk. Lehet, hogy most hülyének fogtok nézni, meg hülyén fog kijönni, hogy ilyen második VH megszállott állatként nem szeretem a metálba az ilyen nemzetieskedést, de hogyha már ilyen nemzetieskedés van, akkor azt is lehetne kicsit keményebb szövegekkel tolni. Szerintem. Szóval nem akarok itt egy zenekart sem megbántani, az országot se akarom szidni, de nekem a thrash metal az thrash metal legyen, ne féljenek attól a metálosok, hogy a társadalom meg a közönség ilyen nagyon gonosz, betegelmélyű, igénytelen metálosnak fogja őket tartani, ha már metálosok. Mert ez egy ilyen eléggé szabad műfaj. Így a rock, meg a metal, meg a punk, ezek így ilyen szabad műfajok, ilyen lázadó, korlátlan, istentelen, mocskos, szabad műfajok. Elmegy a hangom, így a videó végére, meg lassan be is sötétedik. Hogy is volt egy izébe, fuck you tanár úrba? A nácik sok alkoholt isznak és sötétbe mászkálnak. Sajnos ebbe csak megszörp van. Én amúgy szeretek alkoholizálni. Most meg sötét is van, majd mászkálok is hazafelé. Kezdek félni magamtól. Hogy kell bepózolni ilyen nagyon durva metálosan, ilyen? Hogy legyen jó bélyegkép ennek a agymenésnek. Szóval akkor köszönöm a figyelmet. Legyetek rosszak és szabadok. Heil! Nem így sötétben, hanem éjszaka mászkálás volt abban a filmben, gyerekek. Már mondjuk sötét is van, meg éjszaka is. Csak így a telefon kamerája szerint fehéren világít az ég. Gézakék az ég. Amit még elfelejtettem mondani, hogy nem csak a keménykedésbe, hanem a humorba is elindultunk a lejtőn, itt társadalmi szinten, hogy van a abszurd humor, Lárpullár, Besenyő család és társai, oké. De ennyi a magyar humor. Magyar humoristák sincsenek már, mint inkább ilyen parodisták.
akik így slágereket, zenéket költenének át. Van egy irigy hónajmirigyünk, de tőlük az újabb dolgok, azok nem igen tetszenek. A régieket meg szétfügtem. Oké, van rózsaszín pitbullunk, kovbolyokunk, meg mi volt még? Dísztraktorunk, meg van a központi hatalom, de ők se csinálnak annyit és olyan, miért mondjuk a központi az mostanában kezd befutni. Kutya, ne ugass! Szereplési vágya van a kutyának. De a régebbiek nem csinálnak annyit és olyan beteget, mint régen. Kint külföldön németeknél vannak jó humorbandák, pedig sokan úgy tartják, hogy nekik nincs humoruk. Hát, én úgy tartom, hogy nekik kikút jó humoruk van. Ott van például a GBO zenekar. Betegek. Sok jó dologról csinálnak paródiát. Metálról, Star Trekről, történelemről. Ugye Hitler hatte keinen Sex című dalukkal. Abba volt szóvicc is. Ezt csak a németesek fogják érteni, hogy a Eva Braunba is azért volt szerelmes, mert tetszett neki a vezetékneve. Ugye a Braun az azt jelenti barna, és ugye a barna ingesek miatt. Meg mi volt még? Pár napja anyádba jön autó. Pár napja találtam egy zenét egy Quitch Boys nevezetű zenekartól. Ők is ilyen paródia rockot tolnak, és az a zene, gyerekek, megölt. Napok óta azt az egy számot hallgatom. Jó beteg a szövege. Arról szól, hogy van egy srác, mindig csesztették a suliba, mert azt hitték, hogy buzi, mert nincs barátnője. Még egy autó. Mindenki nácít, hogy éjszaka mászkálnak. Na, ezért nincs barátnője a suliba. Azt hitték, hogy buzi. Összeméregették a farkukat. Ez ott a bajoroknál nagy szokás, mert GBO is bajor. Azoknak is volt egy olyan száma, hogy Hoser unter Schwanzvergleich, gatya le, farok méregetés. Öcsém, facsik, ilyenekről beszélek az utcán. Én se vagyok normális. És ezeknél a Quitch Boysoknál is ott volt a méregetés téma. Azt akkor derült ki, azért nincs barátnője a Lírai Énnek, mert túl nagy a micsodája, a lövege. És később összejön egy csajjal, alacsony is, ronda is, bűzlik a verejtéktű, olyan lett, mint én. És őt se azért nem farkalja meg, mert hogy ronda, meg büdös, mert azért nem akar neki fájdalmat okozni rettentő lövegével. Jó beteg szöveg. Van az a rock himnusz, az a Summer of 69, annak a dallamára írták. Jól besötétedett, én is jó sötét lettem.
Nem, mihelyt eddig nem lettem volna az. Úgyhogy most már tényleg elköszönök, mert haza kéne érni. Mi vagyok én sötétbe bujkáló ellenforradalmár. Ellenfényforradalmár. Úgyhogy szerintem most köszönök el. Csőztök.